Sziasztok, kedves felhasználók! Ebben a tutorial videóban azt fogom megmutatni, hogy hogyan tudtok kreatív kereteket készíteni a képeiteknek, vagy olyan képeknek, amit esetleg ki szeretnétek emelni bizonyos plakátokon, vagy flyereken, vagy egyébként azokon a dolgokon, amin úgy gondoljátok, hogy egy keret jól néz neki. Lássunk is neki a feladatnak. Elsőnek nyitunk egy új dokumentumot. File, új. A készletből kiválasztjuk a nemzetközi papírtípust. Lehet A4-es. Oké, a kis lakatot levesszük. Aki nem tudná levenni, Alt lenyomásával és két egér kattintással el fog tűnni a kis lakat. Nagyon egyszerű egyébként a dolog. Elsőnek kiválasztjuk itt a baloldali eszköztárunkból a téglalap kijelölő eszközünket, vagy legalábbis téglalap eszközünket. Most ugye az elején el kell dönteni, hogy nekünk téglalap alakú keret kell, vagy ellipszis, vagy lekerekített téglalap. Én most az ellipszis fogom megmutatni, de ugyanaz alkalmazható ez a módszer bármelyik formára. Kiválasztjuk tehát az ellipszis eszközünket, és csinálunk egy szép nagy ellipszist. Ugye ahogy rákattintottunk a baloldali eszköztáron az ellipszis eszközre, meg is jelent egy újabb felső menü sorunk, ami ehhez tartozik. Itt olyan beállítási lehetőségek vannak, mint kitöltés, ez értelemszerűen a ellipszisünk belsejét tölti ki, fel is ugrik egy színátmenet eszköztár, de meg is adhatjuk mi is manuálisan, hogy milyen színeket szeretnénk. Hogyha itt a kis szín vonalunkon kettőt kattintunk a kis nyílra, akkor kiválasztjuk, hogy milyen színt. Tudunk is hozzáadni, bárhova kattintunk. Egy újabb kis nyilacska ugrik fel, amire kettőt kattintva megadhatjuk a színt. Jó, egyébként itt érdemes használni ezt a színátmenet eszköztárt. Van egy körvonal eszközünk, lehet nyilván teli színt is adni, vagy itt is lehet színátmenetet adni magának a körvonalnak. A körvonalnak ugye meg tudjuk a méretét növelni ezzel a kis leugró ablakkal. Itt a csúszka mozgatásával meg tudjuk adni, hogy milyen méretű legyen a körvonalunk. Valamint található itt egy piros csíkkal áthúzott kis téglalap. Ha erre kattintunk, akkor az azt jelöli, hogy nem használ semmilyen színt, tehát üresen hagyja. Ugye mi a keretet készítünk, ezért mi a kitöltést üresen is hagyjuk, a körvonalnál pedig adunk egy színátmenetet. Ez jól is néz ki. Itt még lehet alakítgatni, szép kerek legyen. Miután megvan a kis körvonalunk, a következő a feladat. Ezt a körvonalat megduplázzuk. Ezt úgy tudjuk a legjobban elérni, hogyha lenyomjuk az Alt billentyűt, idejövünk a réteg palettánkra, és az ellipszis rétegünket addig húzzuk, míg ez a dupla nyíl a kurzorunkon meg nem jelenik. Utána elengedjük az egeret, és ki is írja, hogy ő csinált egy másolatot. Hogyha ezt elhúzzuk, akkor látszódik is, hogy azért érdemes itt másolni a réteg palettán, hogy nem mozduljon el. Ugye a másolásra van olyan lehetőség is, hogy simán csak a munkaterületen a kép alá megyünk, lenyomjuk az Altot, akkor is átvált erre a dupla nyílra, és akkor így is lehet másolni, csak ugye akkor vissza kell helyezni. Jó, tehát most van két ellipszis rétegünk. A felsőre megyünk, és egy kicsit elkezdjük szépítgetni. Megkeressük ismét bal oldalt ezt az ellipszis eszközt, hogy felugorjon ugye itt a kis menünk, és a következő lenyitható ablakba átállítjuk a körvonalazást, hogy ne teljesen kitöltött egyenes vonal legyen, hanem vagy szaggatott, vagy éppen kis pontok legyenek. Teljesen el kell tűnnie mögötte. Jó, átállítjuk ezeknek a kis pontoknak a színét, ugye itt rákattintunk a körvonal
rublikára, kis ikonra, és mondjuk adunk neki egy telt, egy teli színt. Mondjuk legyen így fehér. Megváltoztatom a hátterünket. Kiválasztunk itt a stílusból valamit, hogy mondjuk jobban látszódjon. Na, ez meg is felel. Jó, tehát visszatérve a felső kis pontokra, itt a pontoknak tudjuk szintén állítani a méretét, ugye minél kisebb, annál több ilyen kis pontunk lesz. Jó, hogyha lenyitjuk szintén ezt a kis ablakot, van egy további beállítások lehetőségünk, itt meg tudjuk adni például a tér közt, hogy milyen távolság legyen mondjuk a pontok között. Nem csak kerekszámot tudunk megadni, hanem például tudunk 1,5-öt, de mondjuk egyébként a 2-es az jól is nézett ki. Jó, rendben, miután ezekkel a beállításokkal meg vagyunk, nincs más dolgunk, mint egy kicsit beljebb középre helyezni ezeket a pontokat, hogy ne a szélén legyenek a keretnek. Shift-alt lenyomásával és a egerünk mozgatásával egy kicsit átméretezzük, kisebbre vesszük, ezáltal ugye becsúszik középre. Leokézzuk. A következő teendőnk, hogy még kicsit nagyítunk ezen a kereten, legyen mondjuk keret a keretbe. Az alsó rétegünket, ugye ez adja körbe a keretet, a felső rétegünk a kis pontok. Az alsó rétegünket ismét lemásoljuk, alt lenyomása és kicsit lejjebb húzzuk, és ezt a legalsó réteget megnagyítjuk. Ugye ő ugyanazt a réteget másolta le, tehát nem kell megint beállítani a színátmeneteket, dettó ugyanazt a réteget fogja lemásolni, és mivel megnagyobbítottuk, kaptunk egy még nagyobb keretet. Utána fogjuk is a kis pontokat, ami ugye a legfelső rétegünk, szintén lemásoljuk, és ezt is megnagyítjuk, és egyben van egy jó pofa, úgynevezett ilyen dupla keretünk. És akkor ennek adhatunk szintén más színt. Ez a piros, ez jól néz ki, de akár a belső kis pontoknak is lehet más színe. Ez fehéren jól nézett ki. Oké, rendben. Miután végeztünk ezzel a 4 művelettel, a kontroll lenyomásával a kis réteg palettánkon kijelöljük az összes réteget, kivéve ugye a hátterünket, ez a legalsó réteg. Rámegyünk a csoport létrehozása ikonunkra, amit itt találtok szintén jobb oldalt legalul, egyet rákattintunk, akkor ő csoportba rendezi, beteszi egy mappába tulajdonképpen ezeket a rétegeket. Ezt a mappát is át tudjuk nevezni, keretek. Ez azért jó, mert így, ha rámész a mappára, akkor egyszerre tudod mozgatni, nem kell mindent külön-külön áthelyezni, egyszerre tudod átméretezni, nem kell megijedni, hogyha mondjuk teljesen átméretezed, az Enter lenyomása után ő az effekteket szintén a mérethez fogja igazítani. Látszódik, át is ugrik. Jó, de egyébként ettől függetlenül ugyanúgy tudtok tovább dolgozni az egyes rétegekkel is, ha lenyitjátok ugye a keretek mappát is, akkor ezen belül bármelyik réteggel tudtok dolgozni. Jó, effektként még adjunk neki egy kis árnyékot, ezt mindig ugye a legalsó réteggel érdemes csinálni, az van legalul, leghátul, FX, betett árnyék, ikon, és akkor ennek az árnyéknak adunk egy kis terülést, egy kis távolságot, ugye egy kis terítettséget az opacitás állításával. Ez az. Be tudjuk állítani, hogy merre vetüljön az árnyék. Hogyha itt a szög ikont használjuk, jó volt a 90 fok, és akkor már is kicsit élethűbb. Utána kiválasztjuk az általunk beilleszteni kívánt képet. Ugye itt érdemes a ellipszis, a legfelső ellipszis kijelölő eszközt használni,
mert hogy mi is ugye egy körbe akarunk beletenni egy képet. Egyszerű dolgunk van, hogyha már eleve úgy vágjuk ki Ctrl+X megnyomásával, hogy ez is kör. Jó, itt érdemes, nem érdemes, hanem kell arra figyelni, hogy a képet, amit beillesztünk, ugye az a mappába legalulra kerüljön. Ugyanis akkor nem fog kitakarni ugye egyetlen egy réteget sem a keretünkből. És akkor szépen bele tudjuk húzni. Itt ugye addig tudjuk növelni a képünket, vagy méretezni, amíg ki nem lóg oldalt a keretből. Na hát ennyi lett volna a kereteknek a effektezés, illetve létrehozása. Mint az elején említettem, itt természetesen meg lehet ezt csinálni téglalappal vagy egyéb más formával is, és érdemes elmenteni ezt a keretet egy úgynevezett PNG fájlba. Ezt még gyorsan megmutatom nektek, hogy azt hogy tudjátok megcsinálni. Ugyanis a későbbiekben ezeket a kereteket egy pár gombnyomással ugye át tudjátok színezni, tudtok neki adni más effektusokat, ragyogást és egyéb olyan effektet, amivel teljesen megváltozik a keret kinézete, ezért újra tudjátok úgymond hasznosítani. Érdemes csinálni 3-4 ilyen alapkeretet, amit hogyha ugye PNG fájlba elmentettek, akkor utána újra fogjátok tudni használni. Jó, megmutatom, hogy a PNG fájlnak mi a lényege. Úgy mentsük el a PNG fájlt, hogy a legalsó, tehát a hátterünkről ezt a kis szemet kikapcsoljuk, és akkor kapunk egy ilyen teljesen színtelen hátteret. Jó, valamint ugye a képet kivesszük automatikusan belőle, és akkor látjuk, hogy a keretnek a belseje is teljesen üres. Nem olvasztjuk össze a rétegeket, tehát így, ahogy vannak, nem kell, hogy összeolvasszuk őket. Rákattintunk a fájlra, mentés másként, és itt a fájl típusából kiválasztjuk a PNG-t. Adunk neki egy nevet, PNG keret 1, mentés, itt a legkisebb lassú beállítást kell alkalmazni. Oké, itt megvárjuk, még a százalék eléri a 100-at, akkor eltűnik, és akkor megmutatom, hogy hogy néz ki ez a PNG fájl. Meg is nyitjuk. PNG keret 1, itt találjuk, és ugye ő ugyanabba az állapotba, attól függetlenül, hogy nem PSD fájl, de ugyanabba az állapotba helyezi vissza nekünk. És hogyha ezt még fogjuk és kivágjuk, akkor bármilyen más képünkre tudjuk illeszteni. Ugye hát nyilván keretről van szó, tehát itt érdemes a képet beletenni a keretbe, és nem a keretet igazítani a képhez. Ezt most csak a példa kedvéért mutattam meg. Nos, használjátok bátran ezt a tutoriált is. Ha bármilyen kérdésetek, óhajatok, sóhajatok, bánatotok, panaszotok van, akkor írjatok nekünk e-mailt, vagy kommenteljetek. Ne felejtsetek el minket követni a Facebookon, az Instagramon, valamint a Twitteren is. Iratkozzatok fel YouTube csatornánkra. Sziasztok!